A belterjesség valahogy mindig is ott volt az emberek életében, csak éppenséggel bizonyos társadalmi körülmények engedték, hogy a közösség jó része szemet hunjon felette, és ne vegyék figyelembe annak semmilyen biológiai következményét. Az állatvilágban is megfigyelhető a belterjesség, ami annyit tesz, a szaporodni szánt felek egy közös alomból valók, vagyis közvetlen rokonaik egymásnak. Ezt a kifejezést korábban a szakszerű, termékeny, zárt körű gazdálkodási mód jellemzéseként használták, ugyanakkor ha állatoknál a belterjes szaporodást alkalmazzák, az könnyen vezethet ahhoz, hogy az utódok valamiféle rendellenességgel, betegséggel születhetnek, esetleg korai halált okozhatnak. Ez nincs másképp az embereknél. A belterjesség nem egy modern találmány, és gyakorlatilag az emberiség történelmét végigkísérte napjainkig. A legrégebbi és legismertebb példa erre az ókori Egyiptomból a fáraó dinasztiák fennmaradása volt. A fáraó családok úgy tartották fenn a vérvonalat, hogy jellemzően az érintett uralkodók gyermeket nemzettek a saját gyermekeikkel, kuzinjaikkal, a szüleikkel vagy a nagyszüleikkel. Ezt az Osiris kultusz is erőteljesen népszerűsítette, hiszen az egyiptomi istenség, akit egyébként fáraóként eredeztettek, ő is a saját lánytestvérét, Íziszt vette feleségül. Vagy elég csak szóba hozni 7. Kleopátrát, akit a saját öccséhez, 13. Ptolemaioszhoz adták hozzá, hogy a Ptolemaidák dinasztiájának vérvonala ne szennyeződjön idegen vérrel. A frigyből persze nem született gyermek. Ezt a párválasztási szokást nevezik endogámiának, amikor azonos társadalmi rétegből vagy egy meghatározott csoportból választanak párt. Az uralkodó családok és a nemes emberek esetében ezért nem riadtak még vissza a vérfertőzéstől sem. Az uralkodó családok történeteiben tehát a belterjes házasság elég gyakori dolog volt. A Habsburg dinasztia volt igazán ennek a szokásnak a gyakorlója, a spanyol uralkodói águk voltak éppen miatt halt ki. Ahogy ezt a szokást a leszármazottak vitték tovább, úgy egyre gyakoribb volt, hogy a rokonházasságok útján várt trónörökösök és kiházasításra szánt leánygyermekek halva születtek, vagy az anya elvetélt. Emiatt elsősorban a nőt hibáztatták, ugyanakkor az sem volt ritka, hogy a megszületett gyermek néhány évesen egy vérfertőzésből örökölt hibás gén miatt súlyosan megbetegedett, a gyenge immunrendszere miatt, vagy kapott egy erős epilepszia rohamot, amit az akkori orvostudomány semmilyen formában nem tudott kezelni megfelelően. Negyedik Fülöp például a saját unokahúgát vette feleségül, amivel ugyan megvédte a család vagyoni és hatalmi egységét, de ez a szokás időről időre a genetikai állományokat teljesen tönkretette. A vérfertőző házasságokkal a belterjesség kialakulásával gyakorlatilag a hibás géneket is örökölték a spanyol Habsburgok generációról generációra, amik aztán elég komoly rendellenességekhez vezettek. A gyermekhalandóság elképesztően magas lett, a legtöbb herceg és hercegnő meg se érte a 10 éves kort. Csak hogy elég egyszerűen fogalmazzak, hogy miért is veszélyes dolog az, ha a vérfertőző kapcsolatból születik gyermek. Ha a nemzőfelek a genetikai állományok alapján nem rokonaik egymásnak, akkor a megszülető gyermek jellemzően gént örököl az apától és az anyától is. Az apában és az anyában lappangó hibás gének és a hozzátartozó betegségek ideális esetben kevésbé lesznek jellemzők a gyermekre. Ha a nemzőfelek testvérek, unokatestvérek, akkor jelentős mértékben megnő annak az esélye, hogy a baba elvetél vagy a születése után rövidesen meghal, esetleg olyan rendellenességekkel, testi vagy szellemi fogyatékossággal születik, ami kihatással lehet az egész életére. Ez azért van, mert a rokonok kapcsolatából születő gyerekek génállományában találkozik a két szülő azonos hibákkal rendelkező lappangó génjeik, amik ha felszínre kerülnek, akkor azok fogják előidézni a gyermekben a rendellenességeket, betegségeket és egyéb komoly szövődményeket. Ha ebből a kapcsolatból mégis sikeresen megszületnek a gyerekek és felnőnek, és netán ők is folytatják ezt a vérfertőző belterjes szokást, akkor ez sokkal több lappangó hibás génnek a felszínre jutását segíti elő a következő generációk születésében. A történelem során természetesen a vérfertőzésből származó szövődményekre a kedves szülők nem találtak magyarázatot, hogy miért fordul elő, de ideális esetben látták és felfogták, hogy lehet, hogy baj van. A régészek már kiderítették, hogy az ősemberek már 34 000 évvel ezelőtt bevezettek olyan tabukat, amivel a közösségüket hosszabb ideig fent tudták tartani, mint más törzsek. Teljesen elutasították és megvetették azokat, akik a saját rokonaikat környékezték meg párosodás céljából, és külön szokásokat alakítottak ki annak érdekében, hogy az összeszokott közösségen kívülről válasszanak maguknak az emberek párokat. Habár az emberiség felfigyelt arra, hogy milyen szövődményekkel és mennyi bajjal járhat, ha haszonállataikat szaporítják az ugyanabból az alomból született testvéreikkel, vagy saját szüleikkel, ennek ellenére teljesen elfogadottnak tartották, hogy az uralkodó családok
és a gazdagabb nemesi családok ilyen vérfertőző belterjes viszonyban éltek. Teljesen normálisnak tartották, hogy az uralkodó családok esetében magasabb volt a gyermekhalandóság, és a legtöbb újszülött számára már akkor eljött a halál, mielőtt egyáltalán az élete elkezdődött volna. Az a durva, hogy a földműves jobbágyok, parasztok családjában nem volt ilyen kimagasló a gyermekhalandóság, sőt, általában 10 gyermekből 2 volt, amelyik nem érte meg a felnőttkort. Az egyik legszembetűnőbb jelenség viszont az életben maradt családtagoknál volt kivehető. 200 évnyi vérfertőző házasság után megjelent a családtagoknál a rendkívül előreugró alsó állkapocs, ami jóval nagyobb volt a felsőnél. Az ajkak emiatt nehezen nyíltak, és a viselőjének a beszédét alig lehetett érteni, enni alig tudott vele, mellette egy hegyes orral is rendelkezett az illető, ami megint csak dobott a viselője megjelenésén. A jellegzetes Habsburg áll ugyan már 5. Károly császárnál megfigyelhető volt, de a spanyol ágnál még inkább szembetűnő rendellenesség volt fia, Szép Fülöp spanyol ág alapításától kezdődően. A kutatók megfigyelték azokat a festményeket, amiket a Habsburg dinasztia tagjairól készítettek, és igazolni tudták, hogy a festő tényleg találkozott a portrén szereplő családtaggal. A jellegzetes áll esetében 2 deformitás kombinációját figyelték meg. Az egyik a felső állcsont hiánya, a másik a hátraharapás. Az előreugró alsó állkapocsont a legjobban 4. Fülöp esetében volt megfigyelhető, míg 5 uralkodónál a felső állcsont hiányát vették észre. Első Miksa német-római császárnál és lányánál Margitnál, első Károly spanyol királynál, 4. Fülöpnél és 2. Károlynál. No de hogy alaposabban megnézhessük a probléma gyökerét, mindent a kezdeteknél kell vizsgálnunk elsősorban. A Habsburg dinasztia a 11. században jött létre a mai Svájc területén, és a 15. századra igen komoly hatalomra tettek szert a tagjai, a 13. századtól ausztriai hercegi családdá nőtte ki magát. Ausztria ebben az időben a német-római birodalom részét képezte. Mikor luxemburgi Zsigmond német-római császár és magyar király meghalt, Habsburg Frigyes meggyőzte a választó fejedelmeket, hogy válasszák őt meg a következő császárnak. Így lett 3. Frigyes néven dinasztiája első császára, és innentől több mint 300-on át volt családja a birodalom és jogutódállamainak uralkodó famíliája. 3. Frigyes portugál Eleonórát vette feleségül, míg fia első Miksa a burgundi első Mária főhercegnőt vette el. Ezek még nem vérfertőző házasságok voltak. A 16. századig a házasodásra olyan szabály vonatkozott a Habsburgoknál, hogy minden családtag egy-egy befolyásos másik dinasztia család urához vagy eladósorba került lányához menjenek, és alkossanak egy párt Isten színe előtt. Ezekkel a politikai érdekű beházasodásokkal a Habsburg dinasztia a 16. századra Európa legbefolyásosabb uralkodó családja lett, és 2 nagyobb ága alakult ki. Az osztrák Habsburgok rendelkeztek a császári címmel, és a Habsburg birodalom mellett a Duna-menti királyságokat birtokolták. A spanyol ág uralkodói az itáliai, a spanyol és a németalföldi területeket felügyelték azok kikötőivel. A spanyol ágat első Szép Fülöp spanyol király és második Johanna kasztíliai és Aragón királynő alapította az 1496-ban kötött házasságukkal. Fülöp aragóniai Eleonóra portugál királyné dédunokája volt, míg Johanna pedig Eleonóra testvérének, második hitetlen János aragón, navarrai és szicíliai király unokája volt. Ráadásul másodunokatestvérek voltak. Johannát egyébként őrült Johannának is nevezték később. A történészek ugyanis a róla fennmaradt leírások szerint kiderítették, hogy depressziós lehetett, bipoláris személyiségzavara volt, esetleg skizofrén, és mellette hisztérikus alkat volt. Johanna a Trastámara házból származott, ahol jellemző volt már korábban is a belterjesség, és ez játszhatott szerepet az ő halmozott mentális problémáinak kialakulásában, továbbá az, hogy édesanyja rendszeresen kínoszta őt fiatalkorában, amiért egy alkalommal megkérdőjelezte a katolikus hitet. Édesanyja Izabella halálával Johanna megörökölte Kasztíliát, viszont édesapja második katolikus Ferdinánd a lánya mentális problémáitól tartva igyekezte a háttérben irányítani őt, hogy Kasztíliát a felügyelete alatt tarthassa. Johanna betegesen szerette a férjét, ugyanakkor első Szép Fülöp hűtlen típus volt. Ez még inkább hozzátett ahhoz, hogy Johanna lelki állapota csak még rosszabb legyen. Johanna ugyanis egy alkalommal rajta kapta Fülöpöt a szeretőjével. Johanna meg nem habozott. Fogta és arcon szúrta a nőt. Fülöp 28 évesen hunyt el, Johanna pedig a 6. gyermekükkel volt éppen terhes, és megtiltotta, hogy férje holttestét elvigyék előle vagy eltemessék. Innentől minden este a férje teteme mellett aludt az ágyban, gyakran csókolgatta, sőt még ölelgette is. Amikor belátta, hogy most már ideje lenne eltemetni, egy hétig szállította férje maradványait,
hogy édesanyja mellé temethesse őt. Kikötötte, hogy a gyászmenet csak éjszaka utazhat Fülöp-földi maradványaival a végső nyughelyük felé, ráadásul előszeretettel élte ki bosszúvágyát a gyászoló nőkön is. Katolikus Ferdinánd az eset után elzárta a nyilvánosság elől Johannát, és mikor meghalt, őrült Johanna megörökölte tőle Aragóniát, azonban csak a fia, Károly vehette át az ország trónját. Maradéktalanul betartotta, amit atyja akart. Az anyát továbbra is bezárva tartotta fogva, és nagyon ritkán látogatta meg. Írásban adta utasításba, hogy őrült Johannát senki se látogathatja, és senki se beszélhet hozzá, mert abból semmi jó nem sülhet ki. Johanna egyetlen lelki támasza a kislánya Katalin volt 18 éven át, akit Károly viszont eltiltott tőle. Johanna magányosan halt meg 75 évesen. Gyermekei a házasság útján rokonsági viszonyt alakítottak ki a francia, a magyar, a német-római, a dán és a portugál uralkodói ágakkal. Fülöp és Johanna leszármazottai tehát innentől a Habsburg dinasztián belül házasodtak. 5. Károly 1519-ben úgy örökölte meg első Miksától, a nagyapjától a német-római császári trónt, így Károly egyszerre volt spanyol király és német-római császár, a két ág birodalma így az ő személyében egyesült personálunióként. 5. Károlyról viszont maradtak fenn feljegyzések, miszerint epilepsziás volt, és szokatlanul nagyok voltak az ajkai. A róla készült festmények ráadásul arról árulkodtak, hogy prognatiával rendelkezett, vagyis az alsó állkapott csontja előreugrott, és ez igencsak komoly mélyharapást eredményezett. Ez volt az úgynevezett Habsburgál. Emiatt a fogai nem a megszokott állásban voltak, és ez nehézséget okozott evés és beszéd közben. Ez a rendellenesség a Habsburg férfiaknál volt jellemző, de néhány női tag esetében is előfordult. 5. Károly emiatt nem tudta becsukni a száját. Az unokatestvérét, portugáliai Izabella infánsnőt vette feleségül, mégpedig azért, hogy a Habsburg ház vérvonalát és a gazdasági egységét megtartsa. 5. Károly ezzel a házassággal igazából a gyarmatosításban való versenyképességét akarta növelni, neki elsősorban ez számított. 7 gyermekük született, ebből 3 érte meg a felnőttkort. Izabella, mikor a legutolsó szülésébe belehalt, 5. Károly teljesen összeomlott. Onnantól csak gyászruhában mutatkozott, és minden helyiségében a feleségéről készült portrék figyeltek a falon onnantól. A német-római császár bárhova utazott, mindig magával vitte a számára bekészített koporsót arra az esetre, ha bármikor utolérné őt a végzet. Sőt, még a gyászszertartást több alkalommal elpróbálta a kíséretével. Egy ilyen alkalomról számolt be egy fennmaradt írás, mikor 5. Károlyt az előírtak szerint búcsúztatták a koporsójánál, majd az uralkodó felkelt és elment ebédelni. Olyan szinten elvesztette minden érdeklődését az uralkodás iránt, hogy 58 évesen le is mondott a hatalmáról. A spanyol királyságot fia, II. Fülöp örökölte, míg 5. Károly öccse, első Ferdinánd lett a német-római császár. Ez jelentette a Habsburg ház végérvényes két ágra szakadását. A spanyol ágat így ténylegesen másodjára II. Fülöp indította útjára. Erős vezetőnek számított, spanyol királyként határozott lépéseket tett élete során. Meghódította az Inka birodalmat és gyarmatosította a Fülöp-szigeteket, amit saját magáról nevezett el. Élete során 4-szer házasodott, és mindegyik választott nő a saját rokona volt. Mária Manuela portugál infánsnő az unokatestvére volt, ráadásul úgy, hogy Mária Manuela nagyapja és nagyanyja II. Fülöp nagyszülei is voltak egyben, ugyanez igaz volt fordítva is. Mária Manuelától Fülöpnek egy gyermeke született, Károly, Asztúria hercege. Az édesanyja 17 évesen, a szülés után 4 nappal később vérzésben elhunyt. Károly, akit a források gyakran csak Don Carlosnak neveztek, számos egészségügyi gonddal jött a világra. Mentálisan kifejezetten labilis személyiség volt, és mellette elképesztően agresszív. Állatokat kínzott, a levadászott vadakat elevenen sütötte meg, nőkkel erőszakoskodott, spanyol minisztereket fenyegetett tőrrel a kezében. Sőt, nem titkolt szándéka volt, hogy megöli a saját apját, ám ez az akciója meghiúsult, mikor a merénylet előtt meggyónta a papjának, hogy mire készül. II. Fülöp Don Carlost a durva viselkedése miatt alkalmatlannak tartotta a trón öröklésére és arra is, hogy családot alapítson, ezért elzáratta őt. 23 évesen hunyt el. II. Fülöp második felesége, első Mária angol királynő volt a Tudor házból, akit miután elvett, ő lett így Anglia és Írország királya felesége jogán. A Véres Mária néven ismert uralkodónő viszont élete során 2-szer is elhitette a népével, hogy gyermeket vár, mindkét esetben hatalmas botrány fogadta a tényt, hogy első Mária nem szült gyermeket. A kutatók szerint álterhesség állhatott fenn, vagy egyszerűen egy betegség állhatott a háttérben, ami miatt a királynő 2-szer is azt hitte magáról, hogy az.
Ugyanakkor a vetélés sem kizárható nála, minden esetre Mária ebbe teljesen beleőrült. Halálával második Fülöp elvesztette az angol és az ír királyi címet, így évekkel később a spanyol armadát küldte Anglia ellen, hogy Mária húgát, első Erzsébetet elmozdítsa a trónról, ám nem járt sikerrel. Második Fülöp harmadik felesége franciaországi Erzsébet hercegnő volt a Valois házból, aki szintén rokon volt. 6 gyermekük született, de csak 2 lányuk érte meg a felnőttkort. Erzsébet az utolsó gyermek születésébe halt bele. Fülöp negyedik felesége a saját unokahúga volt, ausztriai Anna főhercegnő. 5 gyermekük született, de csak 1 nőtt fel közülük. Mária az utolsó szülésének szövődményeibe halt bele. Ha jól megnézzük, második Fülöpnek tehát 11 gyermeke volt, azok közül 2 volt igazából, akik túl is élték őt. Halála után fia, harmadik Fülöp vette át a spanyol trónt. Apjával ellentétben egy jóval gyengébb kezű uralkodó volt, akinek uralkodására jellemző volt, hogy nem tudott mit kezdeni a gazdasági nehézségekkel, a miniszterei korruptak voltak. Ezért is ragadhatott rá a spanyol királyra a Jámbor Fülöp ragadványnév. Másodunoka testvérét, ausztriai Margitot vette feleségül, akitől 5 gyermeke született, és kivételesen mindegyik eljutott a felnőtt korig. Legidősebb fia, negyedik Fülöp vette át 16 évesen a spanyol trónt. 10 évesen vette feleségül a 13 éves franciaországi Izabellát, így erős támogatót szerzett magának negyedik Henrik francia király személyében. Házasságukból 8 gyermek született, közülük 2-en maradtak életben. Baltazár Károly viszont 16 évesen hunyt el himlőben, aminek oka az lehetett, hogy a génjeinek köszönhetően elképesztően gyenge immunrendszere volt. Ebből a házasságból ausztriai Mária Terézia hercegnő maradt életben, mint egyetlen gyermek. Negyedik Fülöp második felesége a saját fiának szánt kedvese volt, negyedik Fülöp unokahúga, ausztriai Mária Anna osztrák főhercegnő. Ez a házasság viszont már kifejezetten veszélyes volt a két fél DNS állományát tekintve. Hiába voltak mindketten műveltek, és uralkodópár lévén jól neveltek, ausztriai Mária Anna közvetlen leszármazottja volt az összes felmenője révén őrült Johannának, a Habsburg dinasztia spanyol ágát elindító uralkodónőnek. Házasságukból 5 gyermek született, 2 lányuk közül csak 1 élte túl a gyermekkort. Egy jós azt mondta negyedik Fülöpnek, hogy lányai után végül fiú fog születni. A spanyol király a siker érdekében csak tojást evett onnantól, hogy a fiú nemzés biztosan sikeres legyen. Ő lett a kis Fülöp Prospero infáns, aki 3 évesen hunyt el Asztúria hercegeként és a trón várományosaként. Az immunrendszere ugyanis túl gyenge volt, nagyon gyakran volt epilepszia rohama, és végső soron hiába öltöztették fel amulettekkel, nyakékekkel, a kisfiú halálát is egy váratlan roham okozta. Negyedik Fülöp egy levelében jegyezte meg, hogy ő kezdi látni, hogy Istent magára haragította, és mindez a gyermekein csapódik le. A következő kisfiúk Ferdinánd 10 hónaposan hunyt el, majd rövidesen megszületett az egyetlen fiú gyermekük, aki felnőhetett. Ő lett második Károly spanyol király. Ő volt a legnyilvánvalóbb bizonyítéka annak, hogy a belterjesség miért is olyan veszélyes dolog. A születésekor ugyanis a gyermek nemi szerve alapján nem tudták megállapítani, hogy fiú-e vagy lány. Egy francia küldött felajánlotta, hogy megvizsgálja, azonban nem kapott engedélyt arra, hogy a herceget teljesen meztelenül átvizsgálhassa. Megállapította, hogy a gyermek immunrendszere hihetetlenül gyenge, az orcáját herpesszerű kiütések borítják, az egész arcát pedig sebes rű borította, a jobb füle alatt pedig vízszerű folyadék gennyezett. Azért, hogy ezt a királyi udvarban elfedjék, a gyereken szinte mindig kalap volt. 3 évesen észrevették nála, hogy a koponyáján a fejelágya még nem nőtt össze, ráadásul nem volt képes arra, hogy megálljon a saját lábán. 4 éves korában még csak állni tudott, de járni nem nagyon. Egészen 5 éves koráig anyatejen élt, amit napi szinten 14 szoptatós dajka biztosított számára. A gyermek folyamatosan szenvedett valamiféle betegségben, kanyarós volt, bárányhimlős, rubeolás, himlős, de mellette nem elhanyagolható az a sok fogbetegség, hörgőfertőzés, ami még megkeserítette a gyermekkorát. A nyelve olyan nagy volt, és mellette az állkapott csontja is olyan szinten előre ugrott volt, hogy kínkeserves volt számára az evés. A beszédről meg ne is beszéljünk. 8 éves korában tanult csak megbeszélni. Az ételt rágás nélkül nyelte le legtöbbször, és jellemzően visszahányta. Ahogy nőtt fel, egyre gyakrabban fordultak elő nála epilepszia rohamok, és a rengeteg nyavaja, amit kapott sorban egymás után, az mind még hozzátett ahhoz, hogy a szellemi fejlődés jóval lassabb és döcögősebb volt a kortársaihoz képest. A tanítói egyenesen szenvedtek, hogy egyáltalán megtanuljon írni és olvasni.
Számos egészségtörténész kutató vizsgálta az ő esetét, és megállapították, hogy II. Károly endomirigyi rendellenességgel, akromegáliával rendelkezhetett, vagyis bizonyos testrészei jóval tovább nőttek még felnőtt korára is. Emiatt a kézfeje, a lába, az orra, az állkapcsa és a homloka jóval nagyobbra nőtt. Emiatt Károly hangja jóval mélyebb lehetett, gyakran fájhatott a feje, és a látása kifejezetten gyenge volt, ráadásul egy olyan veselégtelenség jellemezte, ami nem volt képes lebontani és elkülöníteni a savas anyagokat. Ez okozta a vese tönkremenetelét, a csontjainak az elpuhulását és az elgörbülő lábakat, amik komoly csontfájdalmakat okoztak a láb és a homlok esetében. Innen már csak grátis volt, hogy a gerincének se lett semmi tartása, az izomzata jelentős erőkifejtésre alkalmatlan volt. II. Károlyra jellemző volt a vízfejűség, vagyis az agyban a víz nem képes a megfelelő útvonalon haladni, nincs keringés, ezért az felgyülem lett a koponyában. A korszakban ezt az állapotot nem tudta az orvostudomány megfelelően kezelni, így hosszabb távon egy súlyos mentális problémákat idézhetett elő. A génállománya miatt kialakulhatott nála egy X-kromoszóma hiány is, ami miatt enyhe értelmi fogyatékos lett, hiperaktív és gyakoriakká váltak a rohamai, legszembetűnőbb jellemzője volt, hogy nagyobbak voltak a fülei az átlaghoz képest. A Klinefelter-szindróma is jellemezte, ami annyit tett, hogy a génállományában a hiányzó X-kromoszómák helyén egyfajta másolatok alakultak ki, amik viszont nem látják el az X-kromoszóma funkcióját. Ennek legszembetűnőbb tünete a terméketlenség és a rendkívül kicsi, nemzésre alkalmatlan herék. II. Károly alacsony növésű volt már, járni csak 8 évesen tanult meg, ám még azt követően is gyakori volt, hogy elesett, nem volt jó az egyensúlyérzéke, ez részben annak is volt köszönhető, hogy a végtagjai nagyon gyengék és aránytalanok voltak, a feje pedig a testéhez képest nagyobb volt. A nagy elkapott csontja és a nagy nyelve miatt nem tudott rendesen enni és inni, a beszéd különösen nehéz volt számára és gyakran nyáladzott. A gyermeknemzésre már abszolút képtelen volt. Egyes kutatói eredmények szerint minden jel arra utalt, hogy nem csak a szellemi képességei gátolták ebben, hanem mellette impotens is volt. Ezt a genetikai homozigóta kialakulása okozhatta, vagyis a szüleitől azonos génformákat örökölt. Ez vezethetett az impotenciájához, a hormonhiányhoz, a veseelégtelenséghez és a nemzőképtelenséghez. Az udvar tartásában sokan feltételezték és hitték azt róla, hogy megátkozták, vagy démonok szállták meg. A gyógyulása érdekében mindenféle gyógyszert kipróbáltak rajta, még ördögűzőket is hívtak, de nem jártak sikerrel. Az első felesége Mária Luisa Orleani hercegnő volt, akit nem tudott sehogy se teherbe ejteni. A hölgyet külön étrendre fogták, mert azt feltételezték, hogy ő az oka annak, hogy még nincs trónörökös. Mária Luisa 26 évesen hunyt el vakbélgyulladásban. Második felesége Pfalzneuburgi Mária Anna volt, aki megint csak nem esett teherbe. II. Károly 1700-ban bekövetkezett halálával a Habsburg dinasztia spanyol ága kihalt. A boncolási jegyzőkönyve az uralkodónak elég beszédes volt. A király szíve apró méretű volt, a tüdeje megbarnult, a belei hamar elrothattak, nem volt vér a testében, csak víz, egyetlen heréje volt, ami megfeketedett, a koponyája pedig rengeteg vízzel volt tele. II. Károly génkészlete olyan szinten homogén volt, hogy a kutatók megállapították róla, hogy ilyen belterjes génállomány akkor sem alakul ki, ha két testvér nem zene gyermeket. Az övé 200 évnyi vérfertőzés eredménye volt. Vagyis a vérfertőző házasságokból származó gyermekek esetében a többgenerációs belterjes házasságok felerősítik a lappangó hibás géneket. II. Károly esetében ez halmozottan sok genetikai hibát jelentett. Ez a genetikai probléma nem csak a spanyol ágat, hanem az ausztriai ágat is keményen érintette. A Habsburg dinasztia 1806-ig volt a német-római birodalom vezető uralkodó családja. Ez idő alatt számos császár vette el a spanyol ági unokatestvérét, vagy egyszerűen az ausztriai ágon belül vette el egy közeli rokonát. 5. Károlyról beszéltem már, aki egy személyben volt spanyol király és német-római császár. Fia II. Fülöp lett a spanyol király, míg 5. Károly öccse, első Ferdinánd lett a német-római császár. Ferdinánd Jagelló Annát vette feleségül, akit sokszor magyarországi Annaként jegyeztek le a történetírók. Anna a cseh és magyar király II. Ulászló lánya volt. Első Ferdinánd házasodási szándéka nem csak egy kiváló jogalap volt a cseh és a magyar trónra, de mellette a vérvonala génállományát is felfrissítette, mivel Anna nem volt közvetlen rokona neki. Ennek köszönhetően 15 gyermekük született. Ferdinánd fia II. Miksa lett a következő német-római császár, aki az unokatestvére leánygyermekét vette feleségül a spanyol ágról,
Ő volt spanyolországi Mária. 15 gyermekük született, viszont 9 érte el a felnőttkort. A legidősebb lányuk lett II. Fülöp spanyol király 4. felesége, míg legidősebb fiúgyermekük II. Rudolf német-római császár lett, és első Rudolf néven pedig magyar király. Rudolf oda volt a tudományokért és a művészetért, de az uralkodásban nem igazán lelte tehetségét. Soha se házasodott meg, viszont szeretője az volt rengeteg, és számos törvénytelen gyermeke született. Egyes feljegyzések szerint 6 gyermeke volt, ám közülük egynek a neve ismert. Ő volt Habsburg Julius Cézár. A fiú viszont beteges hajlamú volt. Élete szerelmét puszta kettelésből bántalmazta, éjjel kihajította a kastélya ablakán, majd mikor visszaszerezte őt a lány apjától erőszakkal, megölte, megcsonkította és feldarabolta a nőt. Rudolf ezt olyannyira szégyelte, hogy bebörtönözte Juliust és soha nem engedte ki a Krumlovi várából. Rudolf sorsát még az is nehezítette, hogy festményei jellemzően erotikus tartalmúak voltak, amiket tartott. Ezért a császári udvar rokon szenvét teljesen elvesztette az eset után. Öccsének, első Mátyásnak adta át a trónt, aki II. Mátyás néven lett magyar király is. Ő még alkalmatlanabb volt a posztra, ráadásul elég későn házasodott. 54 évesen vette el a 26 éves unokatestvérét feleségül, Habsburg Tiroli Annát. A kapcsolatukból nem született gyermek, így Mátyás az unokatestvérét, II. Ferdinándot tette meg utódául. Ferdinánd szülei unokahúg, unokabáty rokonságban álltak egymással, így az ő vérvonala is elég kétséges volt. Ferdinánd mélyen vallásos volt, ő erőszakkal térítette a protestánsokat vissza a katolikus hitre. Ez előidézte a 30 éves háborút. II. Ferdinánd első felesége, a Wittelsbach házból származó Mária Anna bajor főhercegnő volt, aki unokatestvére volt neki. 7 gyermekük született, közülük 4 gyermek érte meg a felnőttkort. Ferdinánd fia, 3. Ferdinánd vette át a trónt rövidesen, aki feleségül vette az unokatestvérét, ausztriai Mária Anna spanyol és portugál infánsnőt azért, hogy a spanyol Habsburgokkal békére lejjenek az itáliai területi kérdésekben. 6 gyermekük született, közülük 3 élte meg a felnőttkort. Mária Anna az utolsó szülés során gyermekágyi lázban hunyt el. A legidősebb fiú, akit szintén Ferdinándnak hívtak, 4. Ferdinánd néven német, magyar és cseh király lett, Himlőben halt meg viszont 21 évesen. Ám volt egy másik fiú, aki rögtön a trónörökös szerepét átvehette. Ő volt első Lipót, aki apja halála után német-római császár lett. Lánytestvére, ausztriai Mária Anna ment hozzá édesanyjuk testvéréhez, 4. Fülöp spanyol királyhoz, vagyis első Lipót lánytestvére volt annak a II. Károly spanyol királynak az édesanyja, akinek annyi genetikából fakadó komoly problémái akadtak az élettel. Érdekes, hogy ez a jellegzetes Habsburgál nem csak Mária Anna fiára, hanem a saját fiútestvérére is erősen jellemző volt. Mária Anna az utolsó szülésébe halt bele, a kislányát úgy vágták ki a méhéből elevenen, hogy legalább a gyerek életben maradjon, azonban néhány órával az operáció után az újszülött kislány is életét vesztette. 3. Ferdinánd II. Felesége ausztriai Mária Leopoldina hercegnő volt, aki megint csak unokatestvére volt a német-római császárnak. Leopoldina az első szülése során halt meg gyermekágyi lázban, fiúk Károly József főherceg 14 évesen halt meg. 3. Ferdinánd harmadik felesége szintén rokon volt, bár kissé távolabbi. Az itáliai Gonzaga ház tagja volt. Ő volt Gonzaga Eleonóra Magdolna hercegnő. 4 gyermekük született, de csak 2 lányuk érte meg a felnőttkort. 3. Ferdinánd halála után első Lipót vette át a trónt, aki 26 évesen vette feleségül a 15 éves unokatestvérét és egyben unokahúgát, Margit Terézia infánsnőt. Margit Terézia a halmozottan rendellenességekkel küzdő II. Károly spanyol királynak a testvére volt. Margit Terézia a férjét csak bácsinak szólította, és jellemzően egy kislány értelmi szintjén viselkedett, legalábbis a róla fennmaradt írások erről tanúskodnak. 4 gyermekük született, közülük egy jutott túl a gyermekkoron. Margit Terézia a gyermekei haláláért a német-római birodalomban élő zsidókat hibáztatta. Hogy miért? Na, ez egy jó kérdés. Margit Terézia 22 évesen hunyt el, golyva vitte el. Lipót második felesége, a másodunokatestvére, Claudia Felicitas főhercegnő volt, aki 22 évesen halt meg a második szülésénél. A harmadik feleség szintén unokatestvér volt, Eleonóra pfalz-neuburgi hercegnő. 10 gyermeke született tőle, közülük 5-en élték meg a felnőttkort. Első Lipót 65 évesen hunyt el, fia első József vette át a császári trónt. Feleségül vette Vilma Amália Braunschweig-Lüneburgi hercegnőt, aki nem volt közeli rokon már.
de József eléggé belterjes végeredmény volt ahhoz, hogy a gyermekvállalás kihívásokat teremtsen. 3 gyermekük született, de csak a fiúgyermekük halt meg, mielőtt 1 éves lett volna. Első Józsefnek ugyanakkor számos szeretője volt, így hamar összeszedte magának a szifiliszt, amit továbbadott a feleségének, így meddővé tette őt. József 32 évesen hunyt el egy himlőjárványban. A trónt öccse, 6. Károly német-római császár vette át, aki 3. Károly néven lett magyar király. Nevét 2. Károly spanyol királyról kapta abban a reményben, hogy életében még egyesítheti a spanyol királyságot a német-római császársággal, azonban ez a terv kudarcot vallott. Feleségül vette Erzsébet Krisztinát, aki kiváló arisztokrata származása ellenére nem volt rokona. Tőle 4 gyermeke született. Egyetlen fia Lipót János 7 hónaposan hunyt el, akinek halála után 6. Károly telerakatta a hálószobáját erotikus férfitesteket ábrázoló festményekkel, hát ha fel tudja annyira tüzelni vele feleségét, hogy egészséges gyermekei szülessenek. Így született meg Mária Terézia és Mária Anna. Legkisebb lányuk Mária Amália még kisgyermekként elhunyt. Károly belátta, hogy minden próbálkozás és étkezési praktika ellenére nem fog már fiúgyermeket nemzeni feleségével, így a törvényi erejét érte el annak, hogy lánya Mária Terézia trónörökös lehessen testvére leánygyermekeivel szemben. Mivel első József lánya Mária Amália igényt tartott a trónra, ezért Mária Terézia háborút kezdeményezett Amália férjével, 7. Károllyal szemben. Ez a Károly 3 évig volt ugyan törvényeket áthágva német-római császár, de a halálát követően Mária Terézia lett jogerősen az örökös, így férje Lotaringiai Ferenc társuralkodója lett pontosan azért, mivel habár a pragmatika szankció feljogosította Mária Teréziát a császári és királyi címek öröklésére, a német-római császár személyen nem lehetett nő. Így Lotaringiai Ferenc német-római társuralkodó volt, és Mária Terézia volt a valódi főnök, míg a magyarok esetében egy sajátos jogi procedúra keretében férfiasították, vagyis jogi értelemben Mária Terézia a Magyar Királyság királya és nem királynője volt. Házasságából 16 gyermek született, egy gyümölcsöző Friednek köszönhetően jött létre a dinasztia Habsburg-Lotaringiai háza. A 16 gyermekből 3 lány még újszülöttként halt meg, továbbá 3 gyermek hunyt el fiatal korában himlő következtében. A még életben maradt gyerekeket Mária Terézia politikai szövetségek megkötésének céljából kiházasította, így gyakorlatilag valamennyi nagyobb uralkodói családdal rokonságba kerültek egész Európában. Lánya Marie Antoinette például 16. Lajos francia király felesége lett, ő mondjuk nem járt jól, mert a francia forradalom eredményeinek hatására később kivégezték a férjével együtt. Rá például jellemző volt a Habsburg-gál. Mária Terézia 63 évesen hunyt el, fia, II. József még életében átvette fokozatosan tőle az irányítást, a maga korában kiváló elme volt és rendkívüli tervei voltak arra nézve, hogy átalakítsa a teljes birodalmat. Az emberekkel viszont nem tudott jól szót érteni, emiatt rettenetesen utálták. Első felesége Bourbon Izabella volt, akitől 2 lánya született, az egyik még újszülöttként, a másik még fiatalon elhunyt. Izabella gyermekágyi halála után elvette feleségül Mária Józefa bajor hercegnőt, viszont gyermeket sohasem nemzettek. II. Józsefet, II. Lipót követte a német-római császári trónon. Az ő felesége volt Mária Ludovika spanyol infánsnő, és 16 gyermekük született. Fia, II. Ferenc 4-szer házasodott, első felesége Erzsébet Vilma württembergi hercegnő volt, akitől 1 lánya született. Erzsébet Vilma a szülésbe belehalt, a gyermek pedig rá 14 hónapra hunyt el. Második felesége az unokanővére, Mária Terézia Karolina nápoly-szicíliai hercegnő volt, akitől 12 gyermeke született, de csak 7-en érték meg a felnőttkort. Ha az okokat akarjuk keresni, akkor elég csak annyi, hogy II. Ferencnek és feleségének valamennyi nagyszülője közös volt. Mária Terézia Karolina a 12. szülésbe halt bele. A harmadik feleség Mária Ludovika Beatrix volt, aki Ferenc unokatestvére volt. Házasságokból a hölgy betegsége miatt nem született gyermek. A 4. házasság Karolina Augustával szintén gyermektelen volt. Ez idő alatt Franciaországban győzött a forradalom, és az azt követő diktatúra és káosz közepén Napóleon magához ragadta a hatalmat, császárrá nevezte ki magát, és meghódította a német-római birodalmat. Ez a nagy állam 1806-ban megszűnt, ráadásul Napóleon feleségül vette II. Ferenc lányát, Mária Ludovikát. Habár II. Ferenc nem volt többé német-római császár, de továbbra is uralkodott a Habsburgok örökös tartományai felett, és a hozzátartozó királyságok uralkodója volt. Ezt az egységet Habsburg birodalomnak nevezték a magyar szakirodalmak, de hivatalos nevén ekkor alakult meg az osztrák császárság,
Ferenc innentől első Ferenc osztrák császárnak nevezte magát. Halála után fia, első Ferdinánd vette át az irányítást, aki vízfejűségtől szenvedett, idegrendszeri problémákkal küzdött, naponta volt 20 epilepszia rohama, és mellette akadozott a beszéde. Természete nyomán befolyásolható volt rettenetesen, emiatt ragadt rá a jóságos Ferdinánd gúnynév. A birodalmat uralkodása alatt valójában Metternich kancellár irányította. Feleségül vette Mária Anna Karolina Pia szárd-piemonti hercegnőt, de gyerekük nem született. Amikor is próbálkoztak a nász éjszakán a gyermeknemzéssel, első Ferdinándnak az ágyban vagy 5 rohama is volt. Mivel nem tudta az 1848-as bécsi forradalmat se megállítani, mert valójában érdemben sok mindent nem tudott tenni, ezért a bécsi udvar rávette, hogy lemondjon a trónról és átadja azt a 18 éves unokaöccsének, Ferenc Józsefnek. Ferenc József fiatalon egy remegős, izgulós uralkodó volt, akit valójában az édesanyja irányított a háttérben, ezért első döntéseinek többsége kizárólag az anyja akarata szerint történt. Így történt, hogy Ferenc József feleségül vette a saját unokatestvérét, a Wittelsbach házból származó Erzsébet bajor hercegnőt, akit csak Sziszének becéztek. A hölgy óriási poppikon volt a korszakban, így a Habsburg dinasztia kiemelt figyelmet kapott. Az osztrák császári házaspár első gyermeke, Zsófia Friderika 2 évesen hunyt el tifuszban. Ennek ellenére született 2 egészséges lányuk és egy fiú, Rudolf, akit a trónörökösnek szántak. A fiú viszont kicsapongó életmódot élt, szeretőt tartott maga mellett, ennek ellenére kiházasították és összeadták Belgiumi Stefánia hercegnővel. Olyannyira depresszív lett erre az időszakra, hogy szeretőjével, Vetsera Mária Alexandrinával öngyilkosságot követett el. Egy hosszabb trónörökös keresési procedúra útján végül Ferenc József unokaöccse, Ferenc Ferdinánd lett a trónörökös. Ő alaposan felrúgta a család belterjes hagyományait. Csotek Zsófia grófnőt vette feleségül, aki egy cseh diplomatának az udvartartásába tartozott. Nem tartozott egyik uralkodói családhoz sem. A házasságuk morganatikus volt, vagyis Ferenc József ugyan engedélyezte, de Zsófia nem viselhette a császárné titulust, amennyiben Ferenc Ferdinánd átvenné a trónt, sőt, ha gyermekeik születnek, ők pedig a császári trónt nem örökölhetik, és a Habsburg nevet sem viselhetik, hanem csak a von Hohenberg családnévvel élhetnek. Ezzel szemben a Cseh Királyságban és a Magyar Királyságban nem volt az uralkodás jogának tekintetében ilyen kizárásnak szokása, ezért Ferenc Ferdinándot és feleségét magyar és cseh uralkodói tekintetben nem érhette volna ilyen megkötés. Ferenc Ferdinánd ágának viszont megvolt a maga genetikai termése is. Ferenc Ferdinánd ugyanis egy dühös, agresszív alak volt, aki gyakran indulatból hozott felelőtlen döntéseket. Megszállottja volt a vadászatnak, és gátlástalanul levadászott minden egzotikus állatot, amit óhajtott. 270 000 állatot mészárolt le. Az osztrák-magyar monarchia területén élő szlávokat és a zsidókat nem tartotta embereknek, a szerbeket disznóknak tartotta. Így nem is volt véletlen, hogy 1914-ben olyannyira kivívta a nép haragját, hogy Szarajevóban meggyilkolták a feleségével együtt. Ez vezetett az első világháború kitöréséhez. Ferenc József 1916-ban hunyt el, és trónörökösnek megtette Ferenc Ferdinánd unokaöccsét, Károlyt, aki első Károly néven lett osztrák császár, és 4. Károlyként az utolsó magyar király. Összesen 2 évet uralkodott, Ausztria elvesztette a központi hatalmakkal a háborút, ezért a kialakult politikai viszonyok és forrongások úgy hozták, hogy lemondott a trónról. A monarchia széthullott, és habár voltak kísérletek és tervek arra, hogy 4. Károly ágán még fontos szereplői legyenek egy monarchista államberendezkedésnek, ezek az álmok szertehullottak. Az utolsó magyar királynak a mai napig vannak leszármazottai, ugyanakkor egyikük se házasodott össze a saját vérrokonaikkal.